Te kinyitnád és elolvasnád, ha találnál egy neked feliratú borítékot az utcán. Ma minden akadályoztató tényező ellenére Abigail segítségével 12 darab borítékot helyeztünk el. Korábbi Insta posztjaimból válogattam ki 12 támogató, biztató, elgondolkodtató, inspiráló mondatot, amit aztán elhelyeztünk kis technikai bénázással, 2 a vezérúti ELTE kollégium környékén, további 10 pedig már sokkal rutinosabban a belvárosban, az Oktogon környékén, Vili megállóban, jó, itt még kicsit leesett néha, fújt a szél, eső is volt ugye ma, busz megállóban, a Kisföld alatti megállóban, Padokon, Kapuajban, teherautósoknak is üzenet a telefonfülkéből, üzenet az olvasónak. Közben úgy alakult, hogy találkoztunk ismerőssel és követővel is, és elhelyeztük az utolsót. Arra biztatlak, hogy július 2-án te is írj egy támogató, biztató mondatot, vagy akár többet, tedd egy neked feliratú borítékba, és helyezd el valahol a világban. És valaki, akinek szüksége van rá, jó eséllyel megtalálja. Csók!